Farkasné dr. Pignicki Katalin ügyvéd tájékoztatását hallhatják az adásvételi szerződésekkel kapcsolatosan. Köszöntöm a Kistelek TV nézőit! Az előző jogi percekben az ingatlan adásvételéről beszéltem, arról, hogy mik azok a főbb szempontok, amiket érdemes megvizsgálni a kiválasztott ingatlan megvásárlása előtt. A mai részben magáról a szerződés főbb tudnivalóiról szeretnék beszélni. Ami bizonyára mindenki előtt ismert, hogy az ingatlan adásvételi szerződést kizárólag írásban lehet kötni. És ahhoz, hogy földhivatali bejegyzésre alkalmas legyen, ügyvédi ellenjegyzéssel kell ellátni. Az ingatlan adásvételi szerződésben szükségszerűen szerepel legalább egy eladó és egy vevő, akiknek a személyes adatait a szerződésben fel kell tüntetni, úgyhogy emiatt is fontos, hogy mindig ügyeljünk okmányaink érvényességére. Érvénytelen okmánnyal nem lehet szerződést kötni. Mi történik, ha valaki nem tud személyesen megjelenni a szerződéskötéskor, mert esetleg külföldön dolgozik, vagy az ország másik végében lakik? Van lehetőség arra, hogy a szerződés megkötésére meghatalmazást adjunk. Fontos, hogy a meghatalmazásból pontosan ki kell tűnnie, hogy ki, kit és mire hatalmaz meg. Gondolok itt például arra, hogy csak a szerződés aláírására hatalmazunk meg valakit, vagy pénzátvételére, átadására. A meghatalmazott ugyanis csak a körben járhat el, amire a meghatalmazást kapta. A meghatalmazásnak ugyanazon formaságoknak kell megfelelnie, mint magának az adásvételi szerződésnek. A szerződő feleken túl a szerződésben meg kell határozni pontosan magát a szerződés tárgyát képező ingatlant. Tudnunk kell, hogy az ingatlannak vannak-e terhei. Az előző jogi percekben már érintőlegesen beszéltem a terhekről, most egy kicsit részletezném is. Talán a legismertebb teher a haszonélvezeti jog. Vajon el lehet-e adni, meg lehet-e venni az ingatlant haszonélvezettel terhelten? A válasz igen, csak éppen nem lesz olyan vevő, aki megveszi haszonélvezettel terhelten az ingatlant. A haszonélvezeti jog megvásárlással nem törlődik le automatikusan, továbbra is terhelni fogja az ingatlant, ha csak nem rendelkeznek a törlésről. Ma is tartja magát a vélekedés a köznyelvben, hogy a haszonélvezeti jog erősebb, mint a tulajdonjog. Ennek az az oka, hogy a haszonélvezőnek joga van az ingatlant birtokolni, használni, hasznait szedni, azaz a haszonélvező nem csak bent lakhat az ingatlanban, de akár bérbe is adhatja az ingatlant. Érdemes tudni, hogy a haszonélvezeti jogot nem lehet adni-venni, de a haszonélvező ingyenesen vagy ellenérték fejében lemondhat a haszonélvezeti jogról. Ingatlan adásvételkor tehát mindenképpen fontos tisztázni a haszonélvezeti jog sorsát. A másik legismertebb teher a jelzálogjog és a végrehajtási jog. Az ingatlan eladásának alapvetően ez a két teher sem akadálya, de körültekintően kell eljárni a tehermentesítés során. Pontosan tudni kell, hogy a szerződéskötés pillanatában mennyi az aktuálisan fennálló tartozása a kötelezetnek. Amennyiben viszont az ingatlan tulajdoni lapján az elidegenítési és terhelési tilalom bejegyzést látjuk, annak törléséig az ingatlant nem tudjuk megvenni vagy eladni. Az adásvételi szerződés kardinális kérdése a vételár. A vételárat az eladó és a vevő határozzák meg, kölcsönösen kialkudják egymással. A vételár megfizetésére sor kerülhet készpénzben, vagy átutalással, egy összegben, vagy részletekben. A felek kiköthetik, hogy a vételár egy részét foglalónak, vagy előlegnek tekintik. Szándékosan nem terhelem önöket jogi szakkifejezésekkel az előadásaim során, viszont a foglaló ismertetésénél ragaszkodnék a polgári törvénykönyv szövegéhez. Foglaló. A másik félnek fizetett pénzt akkor lehet foglalónak tekinteni, ha annak fizetésére a kötelezettségvállalás megerősítéseként kerül sor, és ez a rendeltetés a szerződésből egyértelműen kitűnik. Ha a szerződést teljesítik, a tartozása foglaló összegével csökken. Ha a szerződés teljesítése olyanokból hiúsul meg, amelyért egyik fél sem felelős, vagy mindkét fél felelős, a foglaló visszajár. A teljesítés meghiúsulásáért felelős fél az adott foglalót elveszti, a kapott foglalót kétszeresen köteles visszatéríteni. Gyakori kérdés, hogy milyen mértékű legyen a foglaló. Nincs kőbe vésve, de a szokásos mérték az ingatlan vételárának 10%-a.
A foglaló összegének meghatározásánál azt kell szem előtt tartani, hogy a foglalónak az a szerepe, hogy mindkét felet visszatartsa a szerződésszegéstől. Tehát például egy 3 millió forint értékű ingatlan esetében a 10%-os 300 ezer forint összegű foglaló kikötése pont határeset, hogy alkalmas-e arra, hogy visszatartsa a feleket a szerződésszegéstől. A foglalónak az a funkciója, hogy egyik fél se tudja egy várándítással meggondolni magát a szerződéskötést követően egy olyan okból, hogy például a vevőnek jobban megtetszett egy másik ingatlan, vagy az eladó talált egy szimpatikusabb vevőt. Az előleg a foglalóhoz hasonlóan a vételárba beleszámít. Az előlegnek viszont a foglalóval ellentétben nincs szankciós jellege. Ha meghiúsul az adásvétel, az előleg minden esetben visszajár a vevőnek, azaz a felek elszámolnak egymással. A feleknek a vételáron felül az ingatlan birtokbaadásáról is meg kell állapodniuk. A birtokbaadás jellemzően a teljes vételár megfizetését követően történik. A felek a birtokba bocsátással, a kulcsátadással egyidejűleg jegyzőkönyvet vesznek fel, melyben rögzítik az ingatlanban található, illetve az ingatlanhoz tartozó közüzemi mérőórák állásait, valamint egyéb általuk jelentésnek tartott körülményeket. A vevő a birtokátruházás napjától kezdve jogosult az ingatlant használni, köteles viselni az ingatlan terheit, továbbá az ingatlant ért károkat. Leegyszerűsítve a birtokbaadásig az eladó, a birtokbaadást követően a vevő felel az ingatlanért. Az adásvételi szerződésnek van még egy kötelező eleme, az energetikai tanúsítvány azonosító száma. Az energetikai tanúsítványt az eladónak kell elkészítetni, és a vevőnek kell átadnia, bár vannak kivételek, amikor nem kell készítetni, az esetek túlnyomó részében szükség van rá. Az energetikai tanúsítvány azt mutatja meg a vevőnek, hogy az ingatlan rezsije várhatóan hogyan fog alakulni, ugyanis a tanúsítvány többek között a nyílászárókat és az ingatlan szigetelését vizsgálja, majd minőség szerint energiaosztályba sorolja az ingatlant. Végezetül röviden szólnék a vagyonszerzési illetékről. A vagyonszerzési illetéket a vevő viseli. Az illeték szokásos mértéke az ingatlan forgalmi értékének 4%-a. Fontos tudni, hogy a forgalmi értéket az állami adóhatóság a NAV állapítja meg. Az állami adóhatóság a forgalmi értéket elsősorban összehasonlító értékadattal alapján állapítja meg, de más értékmeghatározó módszert is alkalmazhat. Az állami adóhatóság a megállapítás során szükség esetén helyszíni szemlét tarthat, külső szakértőt vonhat be, továbbá felhasználhatja az ingatlan energetikai tanúsítványában foglalt adatokat. Tartsuk számon, hogy az illeték törvény számos illetékkedvezményt, illetve teljes mentességet is biztosít, melyekről mindig érdeklődjünk, hogy esetleg igénybe vehetjük-e. Végezetül egy fontos tanács. Az ingatlan adásvételi szerződést mindig figyelmesen olvassuk el, és ha valami nem világos, kérdezzünk rá. Én magam mindig fel is olvasom a feleknek a szerződést, mert közben még egyszer meg tudjuk beszélni az esetleg még újonnan felmerülő kérdéseket. Ingatlan adásvételi szerződést az emberek átlagosan egyszer vagy kétszer kötnek életük során. Szálljuk rá az időt. Köszönöm a figyelmet. Korszerű gyermekotthon épült Ópusztaszeren. Az erről szóló sajtóközleményt hallhatják. Speciális ellátást nyújtó korszerű gyermekotthon épült Ópusztaszeren. 20 férőhelyes gyermekotthon épült Ópusztaszeren, úgynevezett kettős, illetve speciális szükséglettel bíró lánygyermekek részére. A jól felszerelt és bútorozott, a jogszabályi előírásoknak megfelelő, rendkívül korszerű, kincses szeglet Ópusztaszer elnevezésű intézmény a Széchenyi 2020 program keretében az Európai Unió 156,18 millió forint visszanemtérítendő támogatásával valósult meg. A Szociális és Gyermekvédelmi Főigazgatóság, az EFOP 2.1.1-16-2016-00-008 azonosító számú kincses szeglet otthon speciális gyermekotthon kialakítása Csongrád megyében című pályázat keretében 20 férőhelyes gyermekotthont alakított ki közösségi és kiszolgáló épülettel, a szükséges szolgáltatások biztosításával, valamint szabadítős tevékenységre is alkalmazva a területtel. Csongrád-Csanád vármegyében korábban egyetlen fenntartó sem működtetett speciális gyermekotthoni ellátást, emiatt a speciális és kettős szükségletű gyermek a normál, hagyományos ellátást biztosító gyermekotthonokban és lakásotthonokban integráltan kerültek elhelyezésre. A beruházás segítségével a Szociális és Gyermekvédelmi Főigazgatóság ezt a hiányosságát kívánta pótolni, így a területen működő egészségügyi és oktatási intézményekkel együtt az új intézmény létrehozásával a speciális
igényű célcsoport számára biztosíthatóvá vált egy korábban nem elérhető gyermekvédelmi szakellátási forma Csongrád-Csanád vármegyében, illetve azon túl a teljes dél-alföldi régióban is. A gyermekotthonban olyan leánygyermekek kaptak elhelyezést, akik különös törődést igényelnek, magatartási, illetve beilleszkedési zavarokkal is küzdenek. Emellett esetenként tartós betegséggel vagy fogyatékossággal élnek. Számukra az úgynevezett speciális, valamint kettős szükségletű gyermekeknek a most létrehozott intézmény lehetőséget ad a jogszabályok által előírt speciális és különleges ellátás biztosítására is. A gyermekotthonokban az ellátás az életkornak és az állapotnak megfelelő, struktúrált napirend szerint történik, amelyet a projekt keretében beszerzett gépjármű is segít. A gyermekek már korábban beköltözhettek az intézménybe, ugyanakkor az ellátás biztosítása a projekt mostani zárására valósult meg teljes körűen, hiszen a pályázat keretében szakemberek képzésére is sor került, amely a speciális gyermekotthon működtetéséhez szükséges többletelméleti tudás és gyakorlati készség elsajátítását is lehetővé tette. Szobori búcsút tartanak az emlékparkban. Az erről szóló sajtóközleményt hallhatják. Szeptember 3-án vasárnap az Ópusztaszeri Nemzeti Történeti Emlékpark egyik legfontosabb ünnepére, a szobori búcsúra várják a látogatókat. A püspöki ünnepi szentmise 11 órakor kezdődik. A hagyományoknak megfelelően a környékbeli fogatokon, kordékon, lovaskocsikon érkeznek a búcsúra. A fogatok látványos felvonulása mellett fogadhajtó ügyességi verseny is várja az érdeklődőket. 11 órakor ünnepi szentmise a Harmónia Egyesület közreműködésével. Celebrálja dr. Kisrigó László, Szeged-Csanádi püspök. 1 órakor honfoglaláskori lovas bemutató. 2 órakor lovaskocsis ügyességi verseny. Egész nap az emlékpark területén búcsújárás lovaskocsikkal. A Nomád Parkban 10. századi tevékenységek íjáztatás. A Pusztaházában végül is ketten maradnak Isten is a bor című kiállítás. A Skanzenben egyszerű, de nagyszerű gyerekjátékok nem csak gyerekeknek. Kemencés sütés, hódmezővásárhelyi tanyai olvasókör. Látogatóközpontban szertörténete és Magyarország történelme, 3D-s filmvetítés, Örök szép álmok, magyar álmodója, Feszti Árpád című kiállítás, a Magyar Királyság vármegyének címere című kiállítás, a Rotundában Legyen ön Árpád vezér, multimédiás játszótér, Államalapítás című kiállítás, Keresse meg Gárdonyi Géza üzenetét, ilyet nem látott a Kárpát. Szermonostora és települése című kiállítás, a legkisebb, a legnagyobb, kincsek a földből. Nyitvatartás, a kapunyitás, pénztárak nyitása 9 órakor történik. A látványosságok 10 órától érhetőek el. Első időpont a feszti körkép és a 3D-s filmvetítés megtekintésére 10:30. Utolsó időpont a feszti körkép és a 3D-s filmvetítés megtekintésére vonatkozóan 17:30. Az emlékpark 18 órakor zárja kapuit. 10% kedvezmény a Csongrád-Csanád vármegyei lakosok számára, lakcímkártyával igazolva, a belépőjegyből, a feszti jegyből vagy extra jegyből. Belépőjegyüket már online is megvásárolhatják, akár a rendezvény napján is, a webshopon keresztül. Megszentelték az új kenyeret a tündérkertben. A rendezvényen stábunk is részt vett. Megszentelték az új kenyeret a tündérkertben. Évek óta hagyomány, hogy Hatvani Mária, a kisteleki tündérkert tulajdonosa, vendégül látja azokat, akik lélekben és hagyományos ízekkel szeretnének készülni Szent István ünnepére. A hangulatot Fránya Judit éneke tette teljesebbé. Kérünk, mint apostolunkat, és az első királyunkat, Szent István nézd mennyből le, a szép magyar népedre. A házigazda elmesélte, hogy édesanyja emlékére tanulta az igazi kenyér elkészítésének mesterségét. Hajnalban, mielőtt még nekikezdtem a kenyerek sütésének, azon gondolkoztam, hogy a mai napon mit meséljek el nektek. És bár sokatokkal már találkoztam hagyományőrző kenyérsütés kapcsán, de a történetemet nem mindannyian ismeritek, és én szeretném nektek ezt elmesélni. Azért, hogy hát ti is kedvet kaptok, nem csak kenyérsütésre, hanem más olyan kézzel készíthető dolognak, ami tulajdonképpen az életünkhöz hozzátesz. Én nem rendhagyó módon édesanyámtól vagy a nagyszüleimtől tanultam meg kenyeret sütni,
hanem az 50. születésnapomra határoztam el, hogy édesanyám iránti tiszteletben megtanulok hagyományos kovászos kenyeret sütni. Ő akkor dagasztott be utoljára, amikor én megszülettem, tehát azon a napon bedagasztott, de már nem ő sütötte ki, mert délután 4-4-kor megszülettem. És ez nagyon sokáig így nem is foglalkoztatott, nem is volt kementve a családunkban. És amikor 2010-ben megépült a kemence, volt olyan néni, aki nekem megmutatta a kenyérsütést, de igazából nem ragadott magával. De amikor fél évszázados lesz az ember, akkor ő azért elgondolkozik, hogy valami olyasmit szeretne csinálni, amit addig még nem csinál. És nekem ide a tündérkelve igazából a kenyér jutott eszembe. Nagyon sokféle mindent sütöttem már, húsokat, kalácsokat, sütöttem gyökérkenyeret a vendégeknek az ételek mellé, de úgy éreztem, hogy ez a kenyérsütés nekem nem fér vele az életemben, túl hosszú idő, és csak a kifogásokat gyűjtöttem. Viszont úgy januárban már elkezdett foglalkoztatni a dolog, hiszen április a születésnapom, hogy kitől is tanulom én meg. És milyen hihetetlen az, hogy tőlem 6-8 kilométerre élt egy néni, akivel akkor találkoztam először, ráadásul a Facebookon jött szembe velem a 83 éves Fagyas Jenőné Pirike néni, aki megérintett azzal, hogy pakoláztat a tepsiket, és úristen, hát itt van egy néni, őtőle biztos meg tudom tanulni. És így is volt, fél óra múlva már ópusztaszeren ültem a kertjébe, és próbáltam rábeszélni, hogy tanítsa meg nekem a kenyérsütést. Hát kifogásokat kezdett gyűjteni, hogy 7 napból 6-ot ópusztaszeren ünnepszeti parda dolgozik, és neki erre igazából nincs ideje, de valószínű, hogy hasonló rezgéssel voltunk, mert fél óra múlva viszont ő látogatta meg a tündérkertet, úgyhogy rábeszéltem, hogy mégis nézzük meg együtt a kemencét, hogy én hol szeretnék kenyeret sütni. És így is volt, hogy tulajdonképpen egy olyan nénitől tanultam meg kenyeret sütni, aki az anyukájától, a nagymamájától tanulta, és megvolt tulajdonképpen az a láncolat, amikor a fateknő mellett állt a nagymamája, az anyukája, és ő megtanulta ezt, és 83 évesen törékeny létére is még akár 20 kiló tésztát bedagasztott. Majd Nagy Sándor, polgármester folytatta. Köszönjük, hogy ez létezhet, köszönjük, hogy van olyan valaki, aki fontosnak tartja azt, hogy nem csak ő tanulhatta meg, hanem ezt tovább is szeretné adni. És valljuk be őszintén, ebben a mai világban nem biztos, hogy mindenkinek ugyanolyan fontos ez. Azt is látom, most kevesebben vagyunk egy kicsit, mint szoktunk. És én egyébként az emberek helyébe nagyon-nagyon kihasználnám az ilyen pillanatokat, hogy valódi hagyománynak lehetünk egyébként szemtanúi, és egy olyan fontos hagyománynak, amit talán többünket megérintett, úgy, ahogy mondtad, nagyszüleink vagy szüleink révén, és hát itt kéne csülni rajtad, hogy vessük ezt. Azt mondtad, hogy sziget, hogy itt is teleken. Voltak nálam most pesti barátaink, és mondtam, hogy utórára megyek a tündérkertbe, kenyér szerintem is. És azt mondták, mi az a tündérkert? És én is azt a szót használtam, hogy sziget. És nagyon érdekes, hogy te is ezt használod, meg péntek reggel hallgattam a miniszterelnökünket a Kossuth rádióban, és tőle is megkérdezte az ottani speaker, hogy mi a vélemény erre az augusztus 20-áról, az új kenyérről. És picit visszatekintett, és azt mondta, 1000 éve jöttünk ide, máshonnan, mások földjére. És azóta is, mint egy sziget alakult ki ez a nemzet, és mai napig egy kicsit szigetként élünk. Érdekes a szigetnek ugye a megközelítése, és te is talán azért használod ezt, mert egy picit másabb szomszédház, vagy a sok szomszédház, nem csak a tartalma, hanem is külleme miatt az egésznek lehetősége valóban méltán tükrözi a tündérkert szó, hogy ez az én erőben is. Én azt gondolom, hogy méltán büszke lehet a város Arikára, méltán büszke lehet arra, hogy nekünk van ilyen szigetünk, és minden évben mit kívánhat az ember? Tartson ez az erő sokáig. Legyen ehhez egészség, kitartás. És nyilvánvaló az a motor, amit szeretetnek hívsz, ami egyébként talán nem üzemanyag, hanem
belülről jön, és mi meg, akik itt eljövünk, eljöhetünk, azok meg mindig egy csodálatot találnak, és akármerre megyek, küszként tudom azt, hogy van egy sziget, úgy hívjuk Tündérkárt. Úgyhogy a Jóisten vigyázzon rá sokáig. Ezután Antal Imre plébános, áldást kérve mindenkire, megszentelte az új kenyeret. Szent István király ünnepére készülünk, aki hozzánk közelebb áll talán, mint más településekhez, ugyanis nemzetünk mellett városunk védőszentje is. És amikor Szent István király életét szemlélem, akkor az jut eszembe róla, hogy az ő életében, munkásságában, szolgálatában megnyilvánul a külső és belső rendezettség. És amikor erre gondolok, és a király lelkületét egy képpel meg szeretném világítani, akkor azt mondanám, hogy tekintsünk a Tündérkertre. Külső, belső rendezettség, letisztultság, minden a helyén van. Az ember, amikor itt megjelenik, akkor úgy valahogy átszellemül. Mint hogyha minden gondunkat, bajunkat, ami nyomaszt bennünket, azt úgy kint hagynánk, és itt bent át tudjuk adni magunkat annak a légkörnek, amit itt tapasztalni tudunk.